So please, Mr. Garry Martin, start presentation. EPC's bar chip structural synthetic fibers are an engineered copolymer fiber used as a replacement for steel mesh and steel fiber reinforcement in concrete and shotcrete. The system. És egy kis videóval kezdjük. Nem ivott reggel eleget ahhoz, hogy magyarul beszéljen. So I'd like to start by running part of the video. I'll be signaling Peter to stop, and then I'll explain a little bit about what we're seeing here, okay? What we're going to talk about here today is something called structural synthetic fibers. What I hope to demonstrate is how these fibers function, how they differ from other reinforcement alternatives such as steel fibers. Arról fog beszélni, hogy mi a különbség ennek a használata során más szálakhoz képest, illetve más erősítésekhez képest. Also like to go into how we measure the actual performance, and that not all synthetic fibers are the same materials. Arról is beszélni fog, hogy hogyan lehet ezeket a tulajdonságokat kimérni, és hogy miért másak a makroszintetikus szálak, mint a mikro. Finally, I'd like to show a few slides on PowerPoint of some case studies, some abroad, some here in Hungary. Néhány megépült munkát is be fog mutatni a videó után, PowerPoint fájljában, és ezek között lesz olyan, ami Magyarországon. Macrosynthetic fibers are actually used in an incredibly wide number of areas. Szintetikus makroszálak a betonipar területén nagyon tág skálán használatosak. They're used in mining, in tunneling, housing, precast and industrial flooring. Használják bányákban, alagutaknál, házépítéseknél és előre gyártott anyagoknál is, illetve hát leginkább ipari padlóknál. One of the main differences when you're using fibers as opposed to mesh or rebar is the very nature of the material. The purpose of how structural synthetic fibers works is by introducing hundreds of thousands of individual fibers directly into the concrete mix, as you can see here. Ami a szintetikus makroszálat egyedül, hogy több százezer szál keveredik be a betonba, és ezek egyenként mind erősítik a betont. See there, the fibers disperse homogeneously right throughout the whole of the concrete. Szálak egyenletesen elkeverednek, ezt mutatta a videó. Part of the key to how fibers work is also the design of the surface of the fiber. Fibers depend on their function upon how they anchor into the matrix. A szálaknak a fő kulcs tervezése az az, hogy milyen a felületük, és azokkal hogyan kapcsolódnak a beton mátrixhoz. What you'll see in the video as it goes along is we have a wide range of fiber types which depend in length. No, stop there, stop. They depend on the type of cut we have on the surface of the fiber, and it also depends on the material the fiber is made of as well. Ez a több szempontból is fontos a szál tervezésénél. Például az egyik szempont az, hogy milyen a felülete, milyen hosszú a szál, milyen az anyaga. Tehát ezek mind befolyásolják azt, hogy a szálerősítésű beton hogyan fog dolgozni. See here different applications. Stop. Wonderful example of what you get inside your concrete, be it an industrial floor, a tunnel segment lining, a precast pipe or water tank. You have a
huge number of individual fibers. This is done on a test panel, so you can see for that purpose. There are very, very many fibers in a kilo, somewhere between 55 and 75,000 fibers per kilo. Garry Martin elfelejtette, hogy én fordítani is fogok. Megpróbálom összefoglalni, tehát ez egy teszt panelnek a felülete, a törési felülete, és itt látható az, hogy milyen sok szál van egy törési felületen, amelyet ugye a adagolás mennyisége befolyásol. An example of one of our case studies, which I'll talk about later. This is how fiber works. This is one of the test methods we use, which is called the RDP, the round determinate panel test. As you can see, what we're doing is we're applying a load, point load at the top. The panel is supported on 3 sides, and we cause a deflection. As we saw in the previous presentation, we're measuring to the first crack point and then progressively at a deflection. Ami itt látható ezen, az a kör alakú panel teszt, amelyet az én előadásomban is láthatóak az ábrán. 3 ponton van megtámasztva ez a kör alakú panel, középütt terhelünk, és mérjük az első repedést, majd utána mérjük a további energiát panel túl a teljes eltörésig, illetve 40 mm-es le. One of the biggest benefits of using fiber as opposed to steel mesh is, as we saw previously, the fibers are throughout the whole of the concrete. Therefore, there are fibers working immediately the concrete cracks. We have fibers coming into tension. We don't have to wait for the coverage depth where we have nothing happening with steel rebar. Fibers are already working as soon as we have small cracks. Ami a nagy előnye az acél hálóhoz képest, hogy az első repedésnél már elkezd dolgozni a szál, még az acélhálónál csak akkor, ugye, amikor a repedés eléri az acélhálót. Tehát itt már ennek a panelnek a szélétől, a legkisebb repedéstől kezdve a szálak már el. Obviously, if we have a big crack, that must have started its life as a small crack. Our aim is to stop the small cracks growing. Let's not be confused about what we're doing here. Nobody is saying that we will stop cracking. Nothing stops concrete cracking, I'm sure you agree. Minden repedés egy kis repedésből indul, és a szálerősítés célja ennek a kis repedésnek a meggátlása. Amint megjelenik a repedés, a szálak azonnal dolgozzanak. Azt mindenki tudja, hogy betonban bármilyen erősítő anyagot is teszünk bele, akkor kezd el dolgozni, ami után megjelennek a repedések. Tehát a szálerősítésnek sem az a célja, hogy ne repedjen meg a beton, hanem az a repedés kisebb legyen, és azonnal dolgozzon benne az anyag. Any type of reinforcement we have in concrete, be it very large, thick steel bars, steel fibers, or macrosynthetic fibers. All of these materials are passive in concrete until the moment it cracks. We are in the business of crack control, not crack prevention. That doesn't happen. Lényegében nem a repedések megakadályozása a cél, hiszen arra semmilyen erősítőanyag nem képes, hanem ezeknek a repedéseknek a csökkentése, ezeknek a kezelése. These are the different fiber types that we have for every different type of application. They are all slightly different. We're the only company who does this. As in Mr. Juhas's presentation, there was some diagram representations of what happens when you do testing of different types of synthetic fiber. We have to be very, very clear
what each fiber does. They don't all do the same job. Ez a én prezentációmban is hallhattátok, nem minden szálnak ugyanaz a feladat. Tisztába kell lennünk azzal, melyik szál mire való, és mit várhatunk el tőle. 3 types of synthetic polymer fibers. 3-as típusú a szabvány szerint a szintetikus szálak. European norms divide fibers into steel fibers, category 1, and synthetic fibers, which is category 2. Szabvány az 1-es kategóriába sorolja az acélszálakat, 2-es kategóriába pedig a szintetikus szálakat. Category 2 is divided into microfibers and macrofibers. Peter has already spoken in his presentation about this, so I don't need to kill it, really. Én már beszéltem erről, tehát nem kell még egyszer ismételni. Makro és mikroszálakra osztja a szabvány ezeket a szintetikus szálakat. The microfibers are very, very fine, no structural capacity at all. Tehát a mikroszálaknak nincs semmiféle tartószerkezeti szerepük, ezek egy nagyon finom szálak. Plastic shrinkage, impact resistance, spalling, passive fire control. Amire igazából az a kezdeti mikrorepedések meggátlása, ez a impact resistance, ez a ellen szétosztályozódás, és a tűz esetén segítenek a betonnak egybe maradni. Last 2, the macrofibers are structural in performance. As you can see, they are a lot more robust of material. Amint látható, ez a szintetikus makroszál sokkal robusztusabb kialakítású, mint a szintetikus mikroszál. Greater than 0.3 millimeters in diameter. 0,3 mm-nél nagyobb átmérővel kell rendelkeznie. Here, very, very simple to use. Sprayed concrete, flooring, segmental linings, road tunnels. These are the types of fiber you want if you're going to do something structural and look about replacing steel rebar or steel mesh. Amint látható volt, ezeken a videómban látható helyeken használhatóak lőttbetonnál, alagútnál, ipari padlóknál, utaknál, és ezt a szálat kell használnunk akkor is, hogyha vasalást ki akarunk váltani vele. Bit of a repetition of what's been done here at the university in the Big Crack experimental program. I don't need to go through this as it's explained. Hát ezek ugyanazok a törési diagramok, amiket itt az egyetemen csináltunk. Gerenda kísérletek, kör alakú panel kísérletek. Gives us different types of curve, first crack, and then ductility of the concrete. Concrete always cracks. It is then a question of how will the concrete behave once it's cracked. The fibers are working because they're a high tensile material. Diagramokat láthatunk itt különböző. A kérdés az, hogy a beton mindig megreped, és a kérdés az, hogy hogyan viselkedik a repedés után, és ezeket a szálak hogyan segítik. Typical curve for our fibers. This is how we determine the RE3 value, which was explained by Mr. Juhas. We also have several different design methods which support the use of the RE3 value to do calculations and design things with them. Tábla az R3 érték kiszámítását mutatja, amelyről én is beszéltem. Being here, the practical side of using fibers, very, very simple to use. Ez a gyakorlati oldala a szálak használatánál nagyon egyszerű használni. Typically, bar chip fibers come in paper sacks,
pre-weighed. Tipikusan ez a bárcsip nevű szál papírzacskóban jön. Once you have determined by design and calculation the dosage you require, amint megvan az, hogy hány kilogramm kell köbméterenként, it's a very simple process of taking the whole bag and throwing it into the concrete mix. A zsákot bele kell dobni a mixerbe, vagy a belem. I'll show you in a moment some of the time saving that occurs when you're using fiber. It's the round panel testing, which gives us a measurement in joules of absorbed energy. This is what we use for sprayed concrete. Kör alakú panel tesztek, amiket lőtt betonoknál szoktak általában használni ezt a teszt típust, és itt mutatják azt, hogy hogyan törik el ez a panel, és hogyan dolgoznak benne a szálak. Stop. This is what we have, the fibers holding the cracked concrete together, providing it with that ductility from top to bottom. It's the real advantage. Nagyon jó kép arról, hogy lássuk, hogy hogyan tartják a szálak össze ezt a repedést, ezáltal adva duktilitást az anyagnak. So when you're looking for durable concrete, another benefit that fibers have over steel materials is particularly relevant to their durability over time. Ja, figyelembe kell vennünk, hogy hogyan fognak ezek az anyagok később idővel működni, milyen lesz ezeknek a tartóságuk. We're going to see some examples of comparative testing of steel fibers in cracked concrete versus macrofibers in concrete, and how there is a massive difference in a very short period in measured performance at 28 days and measured performance at 6 months. Ábrákon majd azt láthatjuk. Yeah, not this. This is just the. Yeah, keep going. Come to the corrosion part. Tehát elveszítik a duktilitásukat az acélszálak, és itt például. This is an example of a bar chip panel which has been taken, cracked, and put in the ocean. Ezt a panelt, ami bárcsip szállal volt erősítve, eltörték, és repett állapotba bedobták az óceánba. The panels were then retrieved from the ocean after 6 months. 6 hónap múlva kivették. Placed on the testing rig. Visszatették a teszt készülékbe. And tested in flexure. És hajlításra összetörték. Synthetic panels retained 99.8% of their original performance. Az eredeti performance-hoz képest 99,8%-ot volt képes teljesíteni ezután a panel. Just a short one. This is the steel fiber panel, which was subjected to the same thing. Ez pedig az acélszál erősítésű panel, ugyanazt csinálták vele is. After only 6 months, the performance of that panel was 54% of its 28-day performance due to corrosion. 54%-ra esett vissza. Obviously, if you're working in a tunnel, if you're working in environments where there are contact with water, particularly in pipe making or in water tanks or in any marine works, you are going to suffer corrosion with steel. The benefit obviously is very, very clear. By using macrosynthetics, you retain performance even in cracked concrete. There is no corrosion occurring. Ez nagyon jól mutatja, hogy még ha beton be is reped, meg is reped, akkor sem lesz olyan korróziós folyamat, ami ilyen teljesítményvesztést tud okozni. Homogenously mixed fibers, very, very simple to use. Nagyon egyszerű használni őket,
egyszerűbb bekeverni a betonba. As a company, we're always seeking to improve performance, and our fibers change with a regular turnover. Every year, we're entering new markets, new applications, combining research, study, and new design methodologies. Minden évben, amikor újabb és újabb területekre kell ezzel a szállal megjelennünk, újabb és újabb tervezési és kutatási kihívások állnak előttünk. Just like to show a couple of PowerPoint slides of some real-life case studies, and to just summarize again the main points covering fiber reinforced concrete. És most pedig a PowerPoint előadás következik. You all hate PowerPoints as much as I do, but it just has to be done. There are norms that exist for fiber concrete, particularly for macrosynthetic concrete. A lot of people will try and tell you that macrosynthetic fibers as a material are too new, not tested, not tried, not proven. This is not the case. There are European norms covering synthetic fibers for structural purposes. Nem igaz, hogy ezeket a szálakat nem lehet tesztelni, nincsenek róla adatok. Vannak európai szabványok, amik pontosan megadják, hogy hogyan lehet ezeket az értékeket kimérni, és ezek alapján lehet számításba venni. Please, when you're thinking about fiber, have in your mind what type of fiber do you really need. Amikor szálak dolgoznak, mindig jusson eszükbe, hogy milyen szál típussal is akarnak dolgozni. Microfibers, makroszálak, or macrofibers. Vagy mikroszálak. CE marking. It's now the law that all fibers for concrete must have a CE marking. Az összes betonba kerülő szálnak CE jelöléssel kell rendelkezni. This ensures you have a proper product that is fit for purpose. There's a lot of cheap products out there on the internet that you can buy from China, which do not comply. Másolat van Kínából, amelyek olcsón megvásárolhatóak, de ezek nem tudják azt a teljesítményt, mint például ezek a szálak. I'm sure you wouldn't buy Viagra on the internet from China. Please take the same seriousness when you're looking at fibers. Amikor a interneten Viagrát veszünk Kínából, jusson eszünkbe, hogy a szálaknál is hasonló lehet. Not that any of you would need any of that thing. No. Természetesen a jelenlevők közül senkinek nincs erre szüksége. De Garynek valószínűleg igen. I heard that. Már ha ilyen tapasztalat. Oh, well, I think it's time to go now. Thank you very much. Meg is köszönte az előadást. There are also technical reports that exist describing the test methods where fibers can and cannot be used. Különböző előírások vannak arra, hogy hol és hol nem lehet használni ezeket a szálakat. TR34 is a very useful document for designing industrial floor slabs. TR34-es kiadvány nagyon hasznos kiadvány, aki ipari padlót akar tervezni. Also includes sections on macrosynthetic fiber. Van külön egy fejezet, ami a makroszintetikus szálakkal foglalkozik. This is a job we did last year in Turkey. Tavaly ezt a munkát készítettük Törökországban. It's the third largest airport repair hangar in the world. A harmadik legnagyobb repülőgép gyár a világon.
They used a total of 155,000 square meters of bar chip concrete. 72.000 négyzetméteren használt. Job was very difficult because the contractor originally chose steel. A kivitelező eredetileg acélhálóval akarta erősíteni ezt a lemezt. They were running very, very late. De nagyon késett a munkával. Because of the difficulty of transporting the mesh, cutting the mesh, szállítása miatt, vágása miatt, placing the mesh correctly. They were getting lots of cracking anyway. Mindenféleképpen megrepett volna ez a beton. Client, which was the Turkish Airlines, were very, very unhappy with the contractor. A török légitársaság volt a kliens, és ő nagyon nem volt megelégedve. Showed them how to use bar chip, and at the end, not only were they on time, but they finished the contract 2 months earlier than foreseen. Ezért elkezdték használni a bar chipet, és 2 hónap hamarabb tudták befejezni a munkát, ami eredetileg ki volt írva, úgy, hogy eredetileg késésben voltak. They doubled their productivity on laying of meters per day. 2-szeresére tudták növelni ennek a padlónak az előállítási idejét. Fibers can also be used in precast. Használható továbbá előre gyártott elemeknél is. Retaining walls you can see here. Például ezeknél a falaknál. 10 meter span. 10 méteres feszák. No steel. És nincs benne vas. Water tanks. Víztartályok, előre gyártott víztartályok. Which we have designed with Athena software. Amit az Athena szoftverrel számoltunk. These are from manufacturers in Ireland who are making thousands of these every week. Ezreket csinálnak hetente ezekből a tartályokból, ez egy ír cég. They now have zero steel in their products. Mostanában már nincs egyáltalán vasalás ezekben a tartályokban. We work with the railways. Vasútnak is dolgozunk. Covering cable ducts. Ezek ilyen kábeltartó csatornák. These are very good for your mother-in-law. Ez az anyósaitoknak ajánlja. Put her in there, she's not coming back. Ha beteszitek, soha nem fog kijönni. I have 2. Neki 2 is van. Just in case she does get out, I can put her in the second one. Az egyik azért van, hogy esetleg mégis kijönne, akkor is legyen egy tartalék. I have a third now on order for him. És egy harmadikat is rendelt azért még. Viagra. Ja, ezt nekem rendelte. Bar chip is also used in the manufacture of housing. Házépítéseknél is használják a bar chip szállat. Again, something we do in conjunction with software. There are systems that allow a family-sized house to be poured and demolded in 24 hours. 24 óra alatt képesek ezzel a módszerrel elkészíteni egy ilyen zsalúzott házat. That includes the foundation raft, the floor slab and the walls. Itt az alapozás, a falak és sütés. This is a false formwork system used in Ireland of a 5-story hotel. Ez egy 5 emeletes hotelnek a tartószerkezete, ami hasonló megoldással készül. We also work significantly around the world, not only in different transport systems for tunneling underground, but also in the rail business. Alagút iparban is benne vagyunk, de egyre inkább benne vagyunk a vasút rákban is. This was 6 years ago that the Docklands Light Railway was looking for a solution to their light rail. 6 évvel ezelőtt ez a Dockland könnyű vasútvonal
aminél egy olyan megoldást kerestek, amit gyorsan meg tudnak oldani, és kivitelezni tudják csökkenteni. Instead of having to take all of the steel mesh up onto the rail, they just pumped the concrete, finished it, next. Ahelyett, hogy föl kellett volna a vasalást emelni erre a hídra, ahelyett egyszerűen a betont kellett felpumpálni, és gyorsan tudtak. Completed hundreds of kilometers of what's called slab track for the bullet trains in Japan. Több 100 kilométernyi ilyen vasút vonalat építettek Japánban ezzel a technológiával. Everything set in place, pour the concrete around the sleepers and the rails, finished. No complicated steel placement, tying and difficulty placing of concrete. Very fast, egyszerűen very easy. Ezeket a talpfákat elhelyezték a megfelelő pozícióba, nem kellett a vasakat behajtogatni, nem volt probléma azzal, hogy a betonozás során a megfelelő tömítést és betont eljuttassanak minden helyre. Egyszerűen az elhelyezés után közé öntötték a betont. We also now have a very nice reference here in Hungary, in Szeged. Szegeden is van egy nagyon szép referencia. After working in the 45-degree heat in Szeged myself, 38 fok volt a hőmérséklet, amikor Garry úr Szegeden járt és megnézte ezt. My Hungarian significantly improved based upon the amount of beer I had to drink. As you can see, it's now in full operation, and the city authorities are very pleased at the speed of construction. Also do very large industrial warehouses. Továbbá még ipari padlókat is nagyon sokat készítünk. People will tell you, be careful with fibers, they will look like a hedgehog's backside. Az emberek mindig azt állítják, hogy nagyon vigyázzanak a szálakkal, mert úgy fog tűnni, mint a sündisznó, ahogy a szálak kiállnak. Not true. Ez nem igaz. If you control the mix design, you have an experienced team of people working, you can get a fiber-free surface. Hogyha megfelelően odafigyelünk a beton mixre, és megfelelően kvalifikált emberekkel dolgozunk, akkor ilyen nem fordulhat elő. Just to summarize, this is my favorite slide. Ez a kedvenc képe. It's Mr. Juhas. Or it will be when I've finished with him. Please, don't be like this engineer. Kérlek titeket, ne legyetek ilyenek, mint ez a mérnök a képen. Make sure you have the right fiber in mind. Legyetek biztosak abban, hogy a megfelelő szálat használjátok. CE marked. It's not a cheap copy. CE jel, nem pedig valami másolat. The supplier can provide you with quality technical support. It's very important. Biztosítani kell a forgalmazott cégnek azt a megfelelő hátteret, amivel a szálakat be lehet építeni. Do they have a proper portfolio of case histories? Van-e olyan portfólió a cégnek, aki forgalmazza a szálat, amelyekben ezek szerepelnek? Finally, the most important, think about performance. Not all fibers are the same. It's not just about the price per kilo. És a legfontosabb az, hogy nem minden szál egyforma, és nem a kilogramm árához kell választani a szálat, hanem a teljesítményéhez. Köszönjük szépen! A jelenlevőket megkérdezni, van-e valakinek kérdése? Do you have any question for Garry Martin? No, I don't know where you can get Viagra. I have no idea. Az lenne a kérdésem, hogy elég új technológia ez, és Magyarországon is még gyerekcipőben járnak a bevezetése, hogy milyen tapasztalatok voltak Kirországban, hogy milyen ütemben lehetett elterjeszteni ezt a technológiát, és hogy a mérnök társadalom, illetve a kivitelezők hogy fogadták. This is a new technology, and it is in its childhood at the moment in Hungary. In Hungary.
has a question about how long time does it need to spread in Ireland, this technology, or where you started, and how many years you need to engineer believe it. The bar chip fiber technology, I mean, it's not new technology, actually very ancient technology. It's technology that is thousands and tens of thousands of years old. Ez már nem egy mai technológia, ez egy több ezer évre visszamutató technológia. People in Africa have been putting straw into mud. Afrikában például ugye szénát tettek a agyagba, úgy építették a házakat. Tens of thousands of years. This is just new materials. Ez egyszerűen egy új anyag. For concrete. It's the same idea. Fiber reinforcement is the oldest type of reinforcement. A szál erősítésű anyag önmagában egy több technológia, nem egy új dolog. But we have been working with this product for the last 15 years. Az elmúlt 15 évben foglalkoznak ezzel a szál Started in the mining sector in Australia. Bányáknál kezdték Ausztráliában. Within a period of 5 years, the Australian mining sector, which was using mesh and steel fibers, had moved 95% to using bar chip fiber. 5 év alatt az ausztrál bányák 95%-a áttért az acélszál, illetve acélháló alkalmazásáról a szintetikus szálerősítésű lőtt betonra. What I've found in my personal experience is that once, let's say if it's a flooring company or a precast company uses macrosynthetic fibers, they never stop using them. De valamelyik cég elkezdte használni ezt a szálat, azután soha nem tért vissza sem az acélszálra, sem a acélháló alkalmazására. The good thing is we have a full design package with transparent calculation methodology to support what we say. Az ő cégüknek egy komoly tervezési háttere van, amellyel alá tudják támasztani az ő állításaikat. For floors we use TR34. A ipari padlókat a TR34-es számítást használják. And for precast we use Athena software. Előre gyártott elemekhez pedig az Athena szoftver. Which Mr. Cervenka is going to talk about. Amelyről Cervenka úr fog beszélni. Steal his show. Internetről is van egy kérdésünk. Csanádi Pál úr kérdezi, hogy a beton felületén mennyire látszik a műanyag szál, és mennyire jelenik meg a felületen. The question is about do you see on the surface of the concrete the fiber? How much do you see it? Initially, obviously, when you pour the concrete straight from the truck, you will see lots of fiber sticking out. Amikor kiöntik a betont, akkor természetesen látszanak ezek a szálak. However, what we try and educate people to do is to regulate the water-cement ratio. Amire ők próbálják tanítani a klienseket, hogy a víz-cement tényezővel operáljanak. There is a temptation for flooring companies to add more water than is necessary. Van egy rossz bevett szokás a ipari padló cégeknél, hogy több vizet adnak hozzá, mint amennyi egyébként szükséges lenne. Because obviously, if you have hundreds of thousands of fibers in the concrete, you will have less slump, less visual workability. Azért adják hozzá, mert úgy gondolják, hogy ha szálakat adunk a betonhoz, akkor a roskadása sokkal rosszabb lesz a bedolgozhatósága a betonnak, emiatt a félelem miatt adják hozzá a vizet. This happened in Habom in Turkey. Ez történt a Habom projektnél, amit ő bemutatott. The driver of the truck saw that the concrete was thicker than normal.
A beton mixerkocsi vezetője úgy gondolta önhatalmulag, hogy nem elég jó a beton, nem mozog elég jó. Decided to take the hose pipe. És úgy gondolta, hogy önt bele egy kis vizet. We've all seen this before. Amilyet már sok helyen. I had to be a very nasty person and tell them if they touched the hose pipe, I would be inserting the hose pipe, not in the truck. Azt mondta neki, hogy megérinti a vízvezetéket, ő is megérinti az ő vízvezetékét. Problem solved. Ezzel meg is oldódott a probléma. With fiber concrete, yes, you lose visual slump. It doesn't affect workability. Ránézésre tényleg veszítünk a roskadásból. You use a poker vibrator. De hogyha vibráljuk a betont, as soon as you apply energy, the concrete flows as normal. Abban a pillanatban, ahogy a betont vibrálni kezdjük, visszaáll az eredeti folyóssága, és lehet bedolgozni a betont. You then use normal finishing tools and techniques with floats. Utána ugyanolyan módon tudjuk a betonfelületet elkészíteni, mint szál nélkül. You can finish to a high degree. You can power float it, you can hand float it. Everything stays the same. Ez marad a szokásos, tehát nincs semmi extra dolog, amit a szálerősítésű betonnal kell csinálni, nem szálerősítésűhöz képes. Még egy kérdés. 2 új kérdés érkezett az internetről. Markovics Péter úr kérdezi, teherviselő födémek tervezésére is van-e szikerült, és ez hozzáférhető-e? Utána mondom a másik kérdést. The question is that do you have calculation method for load-bearing slabs, so not industrial floor, slabs? For ceilings? Yes, for ceiling. It depends on the distance that is going to be crossed. We wouldn't be recommending using extremely large spans. However, in housing we have done this where you can justify by calculation the use of fibres in similar applications. Where you have supported slabs of say 2 or 3 meters, 4 meters, relative to the size of the span and of course the thickness of the concrete and the loadings that will be applied. Kisebb fesztávoknál, 2-3 méteres fesztávoknál elképzelhető szálerősítésű beton használat a teherviselő födém is. Itt ugye nyilvánvalóan a fesztáv és a vastagság függvénye az egész. One of the benefits of using Athena in that we can model real-life scenarios and compare the results of the modeling with the beam test results. Ugye erre lehet használni az Athena szoftver, hogy az abban valós gerendateszt eredményeket felhasználva tudjunk számításba venni, számolni valós létesítményeket, és ezeket, hogy működik a szál benne. Még egy kérdés, Póta András úr kérdezi, hogy jól értette, hogy tervezésnél nem lehet nagyobb betonhúzó szilárdsággal számolni. Question is that is it true that the fiber itself don't increase the tension strength of the concrete? No, it doesn't. Nem, ez nem. As I said, no reinforcement, no material within concrete will increase the strength of the concrete. A betonnak a húzószilárdságát semmilyen anyag nem fogja megnövelni. If you have a C30, you will have a C30. It will not increase anything. Ha C30-as a beton, az akkor is C30-as beton marad, ha bármit is teszünk bele. What we get is increased ductility once the concrete has cracked. A duktilitását növeli a betonnak. A beton húzó hajlító szilárdságát már növelni tudja. Ez a kettő különbözik egymástól, tehát egy hajlított gerendánál már elképzelhető, hogy nagyobb erőnél fog törni. És
Én csak megerősíteni szeretném az itt elhangzottakat. A prospektusban lévő trafóházat mi gyártottuk, 1 éve foglalkozunk ezzel a témával, Garry tervezésével lett kialakítva ez a szerkezet. Gyakorlatilag az emelőszemek környékén kivételével minden vasat kivettünk abból a házból. Mondjuk egy doboz szerkezetében ez kicsit könnyebb munka volt, az biztos, de gyakorlatilag 1 éve csak ezzel foglalkozunk, és továbbra is ezt is kérném. This was about that in the prospect you can see in the here a concrete electrical cabinet, and this was designed originally with reinforcing steel, and Garry and his company, can I say your name? The HV Umwelttechnik did have changed the reinforcing to. Miért beszélek én angolul? Bocsánat. Hallottuk Györgyöt, Garrynek meg ezt nem is kell tudnia. Még egy dolog. Két megerősítve, illetve magunkat, meg a témát. Tehát ténylegesen a felületre semmiféle semmiféle szál kiülést nem tapasztaltunk, se az éleknél, se sehol. A bedolgozás kapcsán igenis ez tényleg így volt, hogy megnehezítette, az emberek először idegenkedtek tőle, kell hozzá a tűvibrátor, és utána elindul a beton. It was the same that first the slump was worse, and then after they started to use the vibration, starting to work again. Wow. Meglepődött, hogy nem mondott hazugságot. Kovics úr föltett egy újabb kérdést, hogyan juthatnának prospektushoz az interneten? Én válaszolok, mint a főszervező. A prospektus és az egész írásos anyag, illetve az előadás anyag a regisztráltak részére e-mailben el lesz küldve. Aki külön nyomtatott prospektust kér, azt kérjük jelezze, és annak is a Fiberguru Kft., aki a forgalmazó, fog küldeni egy prospektust mintaanyaggal. Attila fogtok küldeni. Van-e még kérdés? Interneten nincs jelenlevők közül. Jó, hát akkor a végére értünk itt az első blokknak. Most egy szünet következik, ami eredetileg 15 perc lett volna, de szerintem akkor az eredeti időben 11 órakor folytatnánk tovább. Herbák János úrral, utána pedig Jan Cservenka úrral az előadásokat. Köszönjük szépen! A szünet idejére ki fogjuk kapcsolni a közvetítést, de ne ijedjenek meg, 11 órakor újból bekapcsolódik, és mindenki folytathatja a konferencia megtekintését. Köszönjük szépen!